Hello, üdv mindenkinek, Lauser Zoli vagyok, a Bot csinálta a tiroli postás. Ígérem, hogy minden nap nem foglak benneteket újabb és újabb videókkal bombázni, de gondoltam, hogy ma legalább megmutatom, hogy hol kezdődik és hol ér véget minden napom ez a Zustel bázis, vagyis a posta bázis tulajdonképpen. Egy hatalmas nagy csarnokot kell elképzelni, ahol minden reggel óriási a nyüzsgés, mert legalább 25-en, 30-an dolgozunk. Így néz ki, mutatom. És hatalmas nagy zörgéssel pakoljuk a csomagokat, meg a leveleket. Miért pont postás lettem? Teljesen véletlenül. Tehát, hogy nekem soha semmi közöm, a büdös életben nem volt a postához, a saját postámat sem nagyon láttam, de hát ilyen melót találtam. Otthon Magyarországon meg már gyakorlatilag nem volt semmiféle lehetőségem. Nem szeretem ezt a szót, hogy újságíró, mert nem voltam újságíró, én rádiós voltam valamikor, és egy régi jó barátom, Tóth Attila, akivel még együtt kezdtünk 2000-ben a Rádió Győrben, ő mondta nekem egyszer, még nagyon régen, hogy Zolikám, jó dolog ez a rádiózás, de ebből nem lehet megélni. Én majdnem meg is sértődtem rajta. Aztán csináltam még 15 évig, és nem éltem meg belőle, úgyhogy Attilának igaza volt, mint mindig. Így kerültem nagyjából Ausztriába, és nem titok, mert utána lehet nézni, most nagyjából olyan 2000 euró a fizetésem nettóban, meg még egy kis kafetéria, ami tényleg nem a világ közepe, de azért nagyságrendel jobb, mint Magyarországon. Ugyanakkor meg itt, hogyha egy rendes lakást akarok bérelni, akkor az ott kezdődik, hogy havonta 1000 euró, vagy 1001, vagy 1002, vagy 1004. Tehát, hogy ez onnantól kezdve a 2000 euró az már mindjárt nem egy nagy pénz. A 8 órás munkaidőre jut nagyjából 10-11 órányi munka, én ennyit dolgozom, én ezt így vállaltam, illetve hát nem így vállaltam, de hát ez van, ennyit nyomnak az ember nyakába, de ezt aki a postára jön, azt jobb, hogyha tudja, hogy erről szól a történet. És akkor mutatom, hogy itt van a holnapi reklám, ezt úgy össze kell rakni, mert még lehet, hogy lesz hozzá újság is, és akkor itt van a polcom, meg a banánhéjam, és akkor ide szortírozom szét a motyót, aztán utána belepakolom ezekbe a ládákba, most már üresek, és akkor így megy a történet. Hát így lettem én postás Tirolban, Wörglben, Ausztriában. Most már 7. hónapja tolom.